Most igen rövid a nyári felkészülési időszak, már július végén tétmérkőzésen lépnek pályára a játékosok. Hogyan sikerült a felkészülés a negyedik hét végéig? Azt a munkát, amit elterveztünk, azt elvégeztük. Ami hiány sajnos, hogy elmaradt a múlt szombati edzőmérkőzésünk, és azt nagyon nehéz lesz pótolni, hiszen arra volt kihegyezve az edzőtábor, hogy mire hazajövünk, akkor olyan teljesítményt tudjunk nyújtani, amit szükséges. De heti edzés munkával megpróbáljuk pótolni, amit azért sajnos nem lehet 100%-osan. A szabadságról milyen állapotban jöttek vissza a játékosok, hiszen saját érdekük, hogy megfelelő fizikai állapotban tartsák magukat? Nagyon jó állapotban jöttek vissza, hiszen szinte idő se volt, hogy kipihenjék magukat. Szűk 3 hét volt. Ez alatt az idő alatt nem is volt külön munka kiadva nekik, hanem az volt kiadva, hogy teljes pihenő legyen, hiszen olyan szezonon voltunk túl, ahol becsületesen is jól dolgoztak. Így magasabb szintre tudtuk elkezdeni a felkészülést, mint a tavalyi bajnokság elején. Az átigazolási időszak kellős közepén vagyunk, talán már mondhatjuk azt, hogy kialakult a keretünk, túl nagy játékos mozgás nem volt, tehát mondhatjuk azt, hogy a legnagyobb erősítés az volt, hogy sikerült a magot együtt tartani. Igen, az volt a cél, hiszen most már másfél éve együtt dolgozunk, itt egy nagyon jó mag van, amire lehet építeni. Kónya Márkó nagyon fog hiányozni, valamint a Bokros Tibi is, de úgy gondolom, hogy ha valakit a Debrecen hív, vagy egy olyan Nyíregyháza, ahol az anyagi lehetőségek klasszisokkal jobbak, mint nálunk, ezt meg kell érteni. Ugye távozott a Karikás Krisztián és Nagy Kevin, ugye visszatért a Lokihoz, valamint Bor Dávidnak is vissza kellett menni a Paks kötelékébe. A helyükre jöttek tehetséges fiatalok, valamint két azt mondom rutinos, meghatározó játékos, a Tamás László és a Volent Roland személyében. Valamint elmondhatjuk, hogy Kamarás György személyében a U19-es magyar válogatott center igazolt hozzánk, választott minket a Kispest Honvéd helyett. Az MLS most milyen fiatal szabályt írt elő? 2 fiatalnak végig a pályán kell lenni kötelezőleg, tehát 96-os születésűnek, ami azt mondom, hogy korrektebb, mint a tavalyi bajnokság, hiszen az egy nagyon kiegyenlítetlen bajnokság volt és igazságtalan. Aztán kis csapatok, akik pénzt akartak keresni, fiatalokat játszottak. A nagy csapatok, akiknek volt pénzük, azok pedig nem. Úgy meg is lett az eredménye, úgy gondolom, hogy az első 3 helyezett a csapatnál ugye szóba se jöhetett fiatal játékos. Azt gondolom, hogy a szakmai stáb munkáját dicséri az, hogy az elmúlt 1 évben 3 játékosunk is az NB1-be igazolt. Ugye tavaly Bozsidár Radosevic, illetve Ante Batarello a Debrecenbe, illetve a Haladásban, most pedig újabb játékos távozott az NB1-be, Balmazújvárosról Bokros Tibor személyében. Mekkora szerepe van az edzőnek abban, hogy innen Balmazújvárosról az NB1-be igazolhatnak a játékosok? Én nem az edző személyére mondanám, inkább a szakmai stáb munkájára és a játékosoknak a elhivatott munkájára. Nem tudom, hogy érkezésünk előtt, hogy hány játékos igazolt NB1-be. Ezt meg kell nézni, mert nem vagyok ebbe pontos, nincs pontos statisztikám, de az a játékosok érdeme, hiszen ők nyújtanak olyan teljesítményt a bajnoki mérkőzéseken és edzésen, hogy ez lehetővé váljon. A harmadik héten Balmazújvárostól távol, sőt Magyarországon túl, Ukrajnában edzőtáborozott a csapat. Az hogyan sikerült? A célt elérte, hiszen tudtunk becsületesen és jól dolgozni, amit elterveztünk az edzőtáborra, azt végigcsináltuk. A körülmények azok ideálisak voltak, hiszen nem azt mondom, hogy magaslati levegőn, de azért a hegyekben, az erdő közepén nyugodt körülmények között csak a labdarúgásra kellett figyelni mindenkinek. Az edzőtáborban egy ukrán első osztályú csapattal játszottunk, valamint annak a fiók csapatával. Egy győzelem, egy vereség lett a mérleg, de úgy gondolom, hogy nem ezen volt a hangsúly. Igen, ott mindenki megkapta a mesterhelést. Sajnos az egyik ukrán első osztályú csapat lemondta a WoW, így csak egy ukrán első osztályú csapattal játszottunk, ami igen parázs és jó mérkőzés volt. Bárhogy alakulhatott volna, de a kapusuk nagyon jól védett, és ugye nekünk 2 nagyon komoly nap volt a mérkőzések előtt, viszont nekik ez már a főpróba volt, ugyanúgy, mint tavaly a Metalist Harkovnak, amikor mi kiérkeztünk, hiszen nekik már szombaton indul a bajnokság. A Kisvárda elleni kupadöntő az elmaradt, ez mennyiben befolyásolta a munkát? Ez nem jött jól, hiszen bajnokság előtt 2 héttel nem tudtunk mérkőzést játszani, az időjárás nem volt kegyes hozzánk, és sajnos nincs úgy időpont, hogy tudjuk pótolni. Ez nagy fejtörést okozott a stábnak, hogy oldjuk meg. Reméljük, hogy majd kiderül, hogy jól sikerült el megoldanunk. Igen, hiszen 2 nappal vagyunk a Palermo elleni mérkőzés előtt.
A csapatnak ma regeneráló, frissítő edzést tart a szakmai stáb. Mire számíthatunk a Palermo ellen? Palermo ellen ünnep Balmazújváros életében, én úgy gondolom, hiszen gyönyörű stadionunk van, amit méltóképpen fogunk megünnepelni, hiszen egy olasz első osztályú csapat látogat hozzánk, ami Magyarországon nagyon ritka. Nem is tudom, mikor járt olasz első osztályú csapat Magyarországon. Ez a város ünnepe, és közben pedig szolgálja felkészülésünket. Ugye itt is kérdőjelek vannak bennünk, hogy a bajnokságra készülünk, de játékosok életében nem nagyon fog még egyszer előfordulni, hogy olasz első osztályú csapattal tudnak játszani. Úgyhogy még gondolkodunk azon, hogy kapjanak szerepet a játékosaink. De ami fontos az, hogy mindenki azt mondom, hogy jöjjön ki és élvezze azt, hogy ilyen neves vendég látogat hozzánk. Ma regeneráló edzés van, tehát akkor lehet azt mondani, hogy bajnoki ritmusba készülünk a Palermo ellen. Igen, tehát elvégeztük azt a munkát, amit akartunk, mint mondtam. De most már a bajnok, tehát a Sopron elleni mérkőzés nekünk a fő. Az, hogy egy Palermo ellen készülünk, az még csak plusz motiváció, de a Sopron az, ami mindenkinek a szem előtt kell, hogy legyen. Jó, oké, ünnep ez a városnak, ünnep ez a csapatnak, de mégis a pályán majd teljesíteni kell a játékosoknak. Mivel lenne elégedett, ha mondjuk beleszaladnánk egy kicsit nagyobb arányú vereségbe, de a játék jó lenne, vagy esetleg a játék akadozna és egy szorosabb eredmény alakulna ki? Biztos, hogy benne, hogy nagyobb arányú vereségben nem szaladunk bele, tehát ez 100%-ig már most meccs előtt. Én azt mondom, hogy amit tudunk, azt ki fogják rakni a játékosok a pályára, mind taktikailag, mind egyénileg. Szerintem felszabadultan is fognak játszani. Az pedig majd kiderült, tehát tavaly egy Meteorix Harkovot, aki Európa Liga induló volt, meg tudtunk verni. De ez nem azt jelenti, hogy most egy Palermo ellen győzelmeseink lennének, de a labdarúgásban bármi előfordulhat, és nem feltott kézzel fogunk felmenni a pályára. A játékosok közül sokan nem értenek egyet azzal, hogy minden mérkőzés gyakorlatilag vasárnap kell játszani. Nem csak a csapatkapitányok, hanem a csapatvezetők is jelezték az MLS felé, hogy ez nem túl korrekt, hiszen a legtöbb csapat szombaton játszott, és ugye villanyfényes mérkőzések vannak vasárnap 7 órakor, már nem biztos, hogy ki fognak jönni a gyerekek, a családok, ami mind a szurkolóknak, mind a csapatoknak ez nagy érveszteség, és nem is értjük, hogy egy vasárnap 7 órai zalaegerszegi mérkőzés után, amikor hajnalba vagy délre hazaérünk, szerdán már bajnoki mérkőzés lesz, nem tartom korrekt lépésnek és átgondoltnak, de ez nem a mi szerepkörünk, nekünk az a dolgunk, hogy amit a döntés születik, azt végrehajtsuk, de ez mind a szurkolók létszámán meg fog látszani sajnos, mint pedig azon, hogy sokkal kevesebb gyerek fog a mérkőzésre kiállni, pedig ez lenne a cél, hogy minél több család és gyerek itt legyen. Az előző szezonban tavasszal végig ott voltunk a dobogó közelben, hiszen igen, miről jöttünk fel a remek tavaszi formánknak köszönhetően. Most mi a csapatnak a célja, mi a célkitűzés? A célkitűzés nem változott, a vezetőség ugyanazt szeretné, hogy az első 8 hely bármelyikén végezzen a csapat, hogyha lehet, akkor minél előrébb. A mi célunk ugyanaz, hogy kiszolgáljuk a lelkes szurkolótáborunkat, és minél több győzelem szülessen, főleg hazai pályán. Ami biztos, hogy nem lesz egyszerű bajnokság, hiszen a tavalyhoz hasonlóan most is lesznek olyan csapatok, akik sokkal nagyobb költségvetéssel dolgoznak, mint a mezőny legtöbb csapata. Ugye itt a Puskás, Békéscsaba, Nyíregyháza, Kisvárda vagy Zalaegerszeg, ez az 5 olyan csapat, amelyik a feljutást célozta meg. Mi nem fogunk szégyellősködni, ugyanúgy neki megyünk bárkinek ugyanazt a harci szellembe, de az biztos, hogy megint erősebb lesz a tavaszi szezonunk, mint az őszi, mert azért 5 játékos érkezett, és őket be kell tudni építeni a csapatba, ami hosszabb idő, valamint ugye 2 olyan játékosunk esett ki, olyan meghatározó posztról, akiket pótolni kell. Ez egy kis idő lesz, de nem fogunk erre hivatkozni soha, hiszen mindig a legerősebb összeállításba fogunk pályára lépni.